Itt vagyok Porto Montenegróban, ami Tivat városának az ilyen néhány éve kiépült kikötővárosa. Hát erről azt kell tudni, hogy aki Montenegróba igazán nagy jachtot akar, és igazán nagy pénzes ember, az többnyire ebbe a régióba vásárol lakást, meg kikötőhelyet, vagy hát azt valószínűleg inkább béreli, de egészen elképesztő látvány. Őszintén nem annyira értem, hogy minek ekkora hajó. Elég vicces látni, hogy konkrétan az országnak egy éves GDP-je, az így itt hever a vízen. Nehéz mit mondani egyébként erről. Ez egy olyan országban van, ahol ugye az átlagkereset az valahol 7-800 euró körül van, minimálbér az 450 euró. Ha valakinek megadják, mert azért itt az is előfordul, hogy valaki nem kap minimálbért. Azért ez egy elég ilyen mutyisabb ország. Gyönyörűen felújított kikötő. Az, hogy ez nem annyira autentikus, szerintem az nem probléma, mert itt igazából egyértelműen arra mentek rá, hogy az ilyen luxusban nézzen ki. Na és akkor itt vannak a komolyabb hajók. Jó lenne bemenni ide. Itt eddig be lehetett menni. Itt vannak az igazán gazdagoknak a hajói. De sajnos most már állítottak biztonsági őrt, meg kiépítettek egy kaput. Tavaly vagy tavaly előtt én még be tudtam menni és végig tudtam nézni ezeket a hajókat. És igazából azt kell tudni, hogy ez nagyjából olyan kategóriájú hajónak tűnhet, mint ami nektek is van. Amint nekünk, mármint a lölőnek, a mi pénzünkből. YOLO! Úgyhogy ha gazdagnak akarod érezni magadat, akkor csak gondolj arra, hogy van egy hajót, hogy vettél egy hajót. Hát itt van egy ilyen 35 méteres hajó, 10 millió, a 30 méteres, és kicsit régebbi, 10 éve idősebb, az mindjárt csak 3,8. Tehát azért lehet spórolni sokat. Látszik, hogy nagy bajban a világban. Akkor legutoljára itt voltam ennél a boltnál, akkor 116 millió is volt egy hajó. Sajnálom, hogy nem tudom megmutatni azokat a nagy hajókat, amik ott vannak. Van egy 3 árbócos vitorlás, akkora árbócai vannak, hogy az öböl túloldaláról simán kiszúrtam. De sajnos pont úgy áll, hogy nem nagyon lehet látni innen. Ja, ott van, tehát az a 3 árbóc ott, amilyen 1, 2, 3. Igen, hát itt is nézd meg, hogy ott van kirakva minden. És akkor tisztítókészlet, meg mindenféle. Tehát ezek mind személyzet, ugye. Tehát ezeken a hajókon is élnek emberek lényegében, csak nem a tulaj. És nagyon úgy tűnik, hogy ez itt a rendeltetésszerű használat. Tehát, hogy a tulaj megveszi, fenntartók meg dolgoznak rajta, és akkor így mindenki boldog. Most ugye április van, hétköznap reggel, ez az étterem pont nincs annyira tele, de például az, ami előttem van, az már rendesen meg van pakolva. Ez már rendesen tele van emberekkel, sőt a másikra még jobban. Fú, tényleg, és egyébként hétköznap van, tehát ugye munkanap. Itt gondolom a sok kemény munkából lettek ezek a hajók. Nem szabad fürdőruhában lenni, halászni, úszni. Létrehoznak egy ilyen igazi luxushelyet, hát itt amerikai, német, minden hangot hallottam. Bajoron kívül nem tudok elképzelni németet, aki ilyen hajót vásárol, mármint ilyen azokat a hatalmasakat. Nem pont a protestánt puritanizmus az, ami sugárzik egy olyan hajóról. Tehát ezt Montenegro nagyon kitalálta. Tehát itt van ez a Tivat, aminek van ez a kis kikötői magja, gyönyörűen tele van rakva mindenféle gyönyörű épülettel, hajóval, luxuscikkekkel. Tehát aki ezt keresi, megvan. Akkor aki tényleg rá akar menni a történelemre, heritage részére, annak ott van Kotor, ahol ott van az a gyönyörű óváros, ami önmagában teljesen élhető. Ugye nem fogsz autóval, mint ahogy történelem során amúgy sem mentek autóval az emberek. Ott van a gyönyörű kilátás, körül a hegyek, meg az öböl. Akkor, hogyha mind a kettőt szeretnéd, akkor ott van Budva, ahol van egy kis ilyen óváros, ahol be tudsz menni, tehát most arra, hogy órán keresztül sétálgassál, meg megijel egy kávét, arra az is jó. Ugyanolyan szépen meg van csinálva, hogy még szebben talán, mint a Kotori. Budván is megvannak a luxusépületek, viszont Budvának is vannak kevésbé luxus negyedei. Csak itt akarsz élni a tengerparton és nem akarsz el sokat költeni, akkor meg ott van bár, aminek ugyanúgy van egy kis old townja, igaz az fizetős. Tehát oda azért nem tud bemenni mindig. Ugye a hegyek nem veszik annyira körül azt a várost, és azért jó nagy utakat tudtak építeni. Tehát az ilyen autóval nagyon kellemesen élhető város. És akkor ugye ez a tengerpartja lényegében, de hogyha szeretnél hegyekbe lakni, akkor meg abból is biztos, hogy van rengeteg választás. Inkább ezek a tengerparti részek érdekeltek. Bár hozzáteszem, hogy Zabja ugyanúgy nagyon menő is, az a hegyekben van, és ott is voltam, és az is tetszett. Az legyen annak jó, aki szeret nyáron is 20 fokba lenni, télen meg -20-ba, ugye? Érdekes, hogy jól látható módon a gazdáik nincsenek a hajón, viszont szinte az összes hajón vagy valamit szerelnek, vagy tisztítják, vagy éppen alakítják át. Tehát fixen laknak rajta szinte fixen használva van a hajó, és hát a használati módja az az, hogy fizeted a kikötődíjat, fizeted az embereket, akik karban tartják, és hát te meg valahol máshol keresed a pénzt. Fú. Nekem ezt tetszik a legjobban. Ilyen kis padokkal, ahol meg tudod enni a szendvicsedet. Ha meg valami gazdagabb, akkor beülhetsz oda. Na hát nagyjából végigértünk a kikötőn. Ez most már itt inkább csak a sétáló utca része.
Igen, itt tart ez az ilyen felújított gazdag rész. Hát ott vannak a hajók. És amit még a hajókról be lehet látni, ugye ezt felújították, meg szépen megcsinálták, de már egy kanyarról ugye kijebb, hát a montenegrói valóság. Hozzáteszem, ez azért nem volna annak az értékéből semmit, hogy ide felhúztak egy ilyen 10-15 szép, talán ilyen szálloda szinten, de külön lakásokkal kialakított épületet. Ezek boltok, de ahhoz képest egyébként ez egy kikötő, és annak az épületei rendesen tele van. Ez volt a Porto Montenegro. Nagyon valószínűleg tartani, ez a vizeven kívül van, és nem kellett a NATO-nak. Az reggel alatt járunk mellé. Tehát azért nem rossz cucc. Ilyenbe is el lehetne lakni, nem csak a lakóautóba.